Két évvel ezelőtt nyitott Kerekesréva a hegymászás felé. Akkoriban legnagyobb célja az volt, hogy 43. születésnapját a Mont Blancon ünnepelhesse. Terve sikerrel járt, ennek köszönhetően ezen sportrabja lett. Ezután sorra következett a többi állomás, mint például a Kalapatar és a Merapik. Útjai alatt barátságok szövődtek és a helyi kultúrákba is bepillantást nyert. Legutóbbi kalandja során a Himlunk himát szemlélte meg közelebbről mászótársával. Tét nélkül indultunk el. Mi úgy gondoltuk, hogy csak megpróbáljuk a hármas táborból a feljutást addig, ameddig sikerül, és majd egy következő körben próbálkozunk újra a csúcsra, illetve megpróbáljuk újra a csúcsmászást. Most, hogy így sikerült fölmásznunk a csúcsra, igazából nagyon örültünk neki, hogy ott vagyunk, de nem fogtuk föl, hogy sikerült. Akkor, amikor az egyes táborba leértünk, és a másik mászócsoporttól hallottuk a boldog hírt, hogy ők is hallották és végigizgulták velünk a csúcsmászásunkat egy rádión keresztül, akkor fogtuk fel, hogy te jó ég, nekünk ez sikerült. Kerekes Éva elmondása szerint a csend, a nyugalom és a friss levegő az, ami arra motiválja, hogy bakancsot húzzon és jégcsákányt ragadjon. Ám ehhez minden lelkes vállalkozónak komoly erőnlétre van szüksége. Minden edzést, amit edzőterembe végzek, én magam mindig kiegészítem egy lépcsőházi lépcsőzéssel, úgyhogy nagyon boldogok voltak a panellakok, amikor én végigdöbörögtem naponta 30-szor a 20 kilós hátizsákommal, illetve kerékpározással kell kiegészíteni. Tehát maga a fölkészülés is egy elég kemény fizikai terhelés. Amikor már ott vagyunk a hegyen, akkor már elengedjük ezeket a dolgokat, és minden megtett lépcső, amit keservesen, véres verítékkel megtettünk, ez mind-mind nagyon-nagyon javunkra válik a hegyen. A csúcsmászás sikere után még 3 hetet töltöttek Ázsiában, nem tétlenkedtek ezt az időt kihasználni. Utazásokat még emlékezetesebbé tették az Annapurna kör gyalogtúra teljesítésével. A közeljövőt illetően Kerekes Éva egyszer szeretné majd a 8000-esek világát is meghódítani.